Sziasztok! Hova megyünk? Sziasztok, indulunk a reptérre. Ugye már beszéltük, hogy megyünk Komódóra, most indultunk. Hazőre összesen 13 óra plusz, és összesen 15 óra 50-kor indul a gépünk. Arra még van is 1,5 óránk. 16:50-kor mondják, Ja. Jó. Válasz. az 50-et nyomottak. Ember legyen a talpán, aki azt a videót majd kibírja, a sok rezgést, nem mocorgást. Szóval indulás Komodóra, úgy döntöttük, hogy most készítünk erről egy videót. Pici kommentet, hogy merre megyünk, és Hát ha megyünk Komódóra. születik belőle egy videó. Ugye? Még nap. Jó van, gyerekek, jó utat! Hát neked is. Puszi! Jó utat, család, puszi! Csá! Megérkeztünk a reptérre. Írunk 16:50 és check-in 50. Most ott van, GA 7036, 16:50, check-in 50, 1-es pulttól a 13-asig. Menjünk oda, megnézzük, jó? Lehet, hogy mégsem megy később a gépünk. Ott az 1-estől 13-asig. Akkor melyik az enyém? Attention for Mr. Amadou Agostan. Attention for Mr. Amadou Agostan. Csomagodat elviszed? Komolyan kell el. Rendesen, mint egy 2 éves kisgyerek. Megyünk a gép! A gépről nem színem. Szerű kerülj aztán. Gép az még 3 óra múlva indul csak. Nagyon ügyesek voltunk. Bemerjem rúgni a szájába. Ez a műfű, kartonból. Ez olyan, mint a törpapáik. Nézzétek! Késik a repülő. Sajnos 1 óra 10 perccel később száll fel. Úgyhogy a becsekkolásnál kaptunk csomagot, ami így néz ki. Van egy kis doboz, Aerofood, biztos, hogy valami kaja lesz benne. Így néz ki érintetlenül. És itt érintettem. Van benne egy csokika, Aha, minden megüzetem. sütike. Hát mondjuk azt ugye, mint a piskóta, de nem. Ez por. Nem, ez Refreshing ezzel towel. meg tudod utána törölni a kezedet. Ez nedves törlőkendő. Aha. És mi az? Zsemle. Fogalmam. Szecsó vagy csak egy Nem, sajtos zsemle? nem, se egyik sem. Szerintem ez is valami édes. Nagyon egészségesnek tűnik. Figyelj csak, minden, ami Várjál. tömíti az emésztőrendszert, azt szerintem Hú. most jól jön. Hát ja, jó, minden. Ugye? Szerintem én a csokinál maradok. És a víznél. És lunchpakétjával áll. Nekem akkor ezt a vacsorát. Kötődet hozzám, vagy ide vigyesszem fel?
life vest located beneath your seat is to be used on the water evacuation. Ambil pelampung, kalungkan melalui kepala, kemudian kancingkan dan eratkan. Take the life vest, put the life vest on, fasten strap and pull the end of the strap to tighten. Felveszem, hogy meg tudjam nézni, hogyha kell. Tarik sekerasnya kedua tuas merah untuk mengembungkan sesaat sebelum Anda keluar dari pesawat. To inflate the fires, put the boat strap firmly just before leaving the aircraft. Megadjuk a gázt, és mindenki kapaszkodjon, apa, kapaszol valamibe? Kiveri a szívemet. Így jó lesz. A csoma. Semmit nem vagy, az csak Landoltunk. Mondjuk a landolást nem vettem föl, meg tudtuk volna nézni, hogy miért volt parás. Hát mi kb. Beestünk Komodóra. Szó szerint. a legrosszabb landolásom volt, hát De meg vagyunk. meg vagyunk szerencsét. Először repült. Ilyen cuki. Látod? Aha. Hi! Hi! Agnes! Sorry, how many people? Az történt, hogy a drivernek később 4 embert kellett elvinni Budváig. Csinálunk egy gyors room tourt, amíg szét nem bombázzuk a szobát. Ja. Ott jöttünk be a kapun a kocsival, mellette a videón balra van a recepció. És akkor a recepciótól jöttünk itt errefele, Gyíkocska. Kingi. Itt van Noel a király, hozta formáját most is.
Bejövünk az Európa ajtón. Tovább. Mindenhol a varánuszok. És mi vagyunk az olasz szobában. Bejöttünk, és egy 3 ágyas szobát kaptunk oda is. Mint a katonáknak. Mindenkinek van saját ágya. Van légkondi. Van WC. Sziasztok! Éppen veszem föl a fürdőt. Bejöhetek? Szia! Itt a fürdő. Mondjuk nagyon nem kell mellé pakolni, a mosdó mellé semmit. Van egy rendes WC. Ide nem pakolunk, szia! Hova pakolok? És Én már akkor megnyomtam, köszönöm. itt van egy ilyen kis óvatos zuhanyzó, semmi bonyolult. De szép a járólap, bár sose tenném le, de ide... Ez a járólap szép. Hát azt mondom, hogy figyelj ide, tiszta Mondjuk annak. Tiszta Az biztos. Megmutatjuk a pult, az angolul a medence. Oké, mehetünk. Várjatok, hozom a hasonlót. Olyan ilyen dzsungel. Oké, megnézzük a pult is. Nagyon egy ilyen dzsungeles részben van. Aha. Vannak 3-asok. Van, aki fürdik tényleg? Könnyű a pult. Hű, apám. Micsoda járat. Itt a pool. Hello! Hello. Itt a pool. Igaz? Belenyúltál? Meleg, hideg? Gyere, mehetünk is vacsizni. Gyere, gyere. Itt a pult. Szóval itt a pool. Így van, vannak vendégek, akik fürdenek. Megjött anya is. Ilyen jól rácsodálkozik. Rossz az ágyat, Jó lesz. mint egy kráter. Jó, nem jó lesz. Ez egyenes, Jó éjszaka. Jó. Na, lejöttünk a kikötőbe és a halpiacra, és elvileg itt fogunk enni. Hát, Mennyire szemes áll. hát sajnos itt szemetes, igen. És elvileg itt majd valahol találunk enni. Olyan szép. Ott szembe a parknak a vízben, vagy hát a víz. Ilyen gyönyörű. Azt is tettél bele a dolgba. Azt ide, de hajóra lesznek bele a dolgba. Jaj, sajnos. Tojást is visznek. Szekrényt visznek. Most adja le a bácsi a szekrényt. Csak a kezemet el ne engedd, fiam. Azt jelenti viharraj. Igen. Honnan? Mi? Nem lök meg semmire. Csak ide pucsítottál felé, és most pont ennyi lett volna, hogy a pocsikat szeretném.
játszanak egy ilyen labdajátékot. De várj, az előbb még a füvet nyújtás. Aha, eddig. Lehet azért nyírták le a füvet, hogy tudjanak labdázni. Estel! Azt csinálják, Igen, mindegy. Igen, labdajátékot játszik. hogy így dekázgatnak, egymásnak adogatják a labdát, és akinél leesik, annak kell csinálni a fekvőtámaszt. Olyan, mint egy légkapját. Na, ezt a Noellel is megcsinálni. Olyan, mint a lég. Most sem majdanom, addig. Megjöttünk a Labuan Bajói halpiacra. Nyomjátok a falipot! Jó, de ne nyúljunk. Aha. Nézzétek, nyomjátok a falipot! Ja persze, itt mindenki. Na nézzük, mi a matek. Megőrülsz, hogy itt a Jules drágább, mint fönt a szálloda, vagy az, ahol lakunk. Aha. Ilyen itt a Vivi lesz megoldás! Garnéla. Milyen rák? Vízirák. Kagyló. Hát Megnézem én is. csak itt meg a rákok, Noel, össze vannak kötve. Nézd csak meg korák. Hát ne, vagy hát nehogy, bár le van kötve neki ott is van egy rák, most nézem. Ez jó! Ilyen kagylókat szedünk össze. Noel, vágj! Na, megnézzük az élő rákot! Nagyon érdekes. Megőrülök. Ilyen nincs a világon. This oyster? Yeah, this oyster. Az osztriga. Ja, ez osztriga, ez meg gözömsünk. Az meg milyen? Mantis? Mantis shrimp? Yeah, mint is. Mantis shrimp. Itt nincs is normál szerint. Mit csináltál vele? Az igen. És ugye ebbe beleteszik őket a műanyag palackokba. Nem is ér. De hogy hát lejöttünk enni a halpiacra, és itt lehet kiválogatni. Azok még ott élnek. És beleteszik őket ilyen műanyag dobozba. Sok szép színes hal. Kiválaszthatod a kajádat, vacsorádat. Én hamarabb Gyönyörű színeik vannak. simán meg ezt fog gyilkolni. Jaj. Omar!
Jó, azért finoman. Jaj! Nézd, már jön is érted. Hogy? Fölmászott a többiek tetejére. Azt lehet. Halpiac, ez mi? Ez mind a halpiac. Innen oda. Onnan ide. Azt a gyönyörű az ég. No niño, megváltsz? Apa lemaradt. Itt készül kb. A minden. Akkor itt kéne ennünk a füstbe? Látjátok, hogy most valami? Látom én, hát azt tesszük meg. Nem vagy is, ez csak egy darab. Nincs a temére. Jaj. Milyen vele? No, è vero, io aspettavo che Ha más mondja olyan. Thank you very much. You happy, me happy. No, thank you. We don't need it. Thank you. Morgan. Morgan, how much? Okay. You have Cica csak, cica. chicha. Cica. Okay. Terima kasih. Helmet? Terima kasih. Jó reggelt! Már a taxi eljött, értünk, lehozott minket a kikötőbe. Indulunk a sárkányokhoz így 6 óra körül. A környék. Itt még egy nagy karika, amit aztán a térképről felülről láttunk. De nem igazán tudjuk, hogy ez mi. Én érdekes, hogy bár itt nem sok a szemét, de amúgy tök sok a szemét Indonéziában, de a kamerarendszer olyan patika. Ez tökre fura. Ez egy puliszahajó, az a nagy. Igen, látom. Polisi. Igen, itt nem is kellett volna messze elsétálnunk a vízhez, most látom, itt a oldalra. Te is.
Marah-marah. Cari tidak dapat dapat. Anak-anak kemana, Mbak? Oh, di atas. Hát ez abszolút megéri ide fölsétálni onnan lentről. Na, a Noel is feljött, egy hős. Nagyon-nagyon magasra jöttünk. Nagyon sok lépcsőfokkal. És ilyen gyönyörű. Aztán kifürött a levegő. Noel már hozzá is csapódott valakihez. Már a legelején. Hát nem süt a nap, azért jó, mert jobb Hát volt jó. így feljönni, viszont a kilátás szebb lenne napfényben. Lefele sem egyszerűbb, mint felfele. Sőt. Jönnek a hajók folyamatosan. Mi még relatív időben értünk ide. Az elsők között. Úgyhogy tőlünk már egy csomóan le is mentek. De nagyon szép a táj. Sziasztok! Szevasztok! Hello mindenki! Hol voltunk? Fent voltunk a csúcson. Hát kemény volt. Még jó, hogy fölfele nem sütött a nap. Nagyon-nagyon sok lépcsőt kell menni. 800. Hány darab volt? 881 lépcsőfok. Sokkal többnek tűnik. Hát igen, ennyi. Ez volt az első állomásunk, Padava Island. A Padava sziget, itt pont ez a hegymászás vagy lépcsőzés volt a lényeg. És most majd indulunk mindjárt tovább. Most van 3-9 és 4 óra múlva beparkol a hajónk. Oda. És ott beszállunk majd. Majd jelentkezünk még, csá. Anya is megjött. Szia! Kellett volna a papucs. Nem. Szóval itt vagyunk a Pink Beach-en, ami valóban pink. Bár én azt gondoltam, hogy jobban pink lesz, de így a szemüvegben jobban visszajönnek a színek, mint szemüveg nélkül. Megmutatom a fiúkat.
Milyen a víz? Sziasztok, nagyon jó. A víz milyen? Hú, fantasztikus. Nagyon jó, lehűsített minket. A nagy túra után szerintem ez pont jó célpont volt. Valóban. Gyönyörű a víz amúgy, nagyon szép. Hallottad, hogy az idegenvezető mit mondott? Hogy itt, ahol vannak ezek az éttermek, az mögé nem szabad már menni. Mert ott már vannak sárkányok. Vadon. Oké? Úgyhogy itt maradunk a strandon, itt ezen a környéken, a bójákig lehet szerintem bemenni. Szóval ettől a koráltól ilyen csodaszép rózsaszíne a beach. Szóval, aha, nagyon szép. És akkor ezek mögé nem lehet menni. De látom, be is vannak kerítve szépen. Szevaszka. Hú, de meleged van. Banyak nih Mbak Ini banyak tuh. Oh, I think your name is Taston, no, right? Hát indulás. Noelnek itt is átadták a botot. Reméljük, nem ő fog megvédeni minket. Na, itt lesz valami. Itt lesz valami. Sleeping? Yes, sleeping now. Resting. Találtunk egy sárkányt. Two or 3 days. Komodo dia ikut about 4 hours. Valorka ya? Vannak ilyen nagyobb lukak. Tudod, a tojásokat belerakják ilyen lukak. Fiú fut. De amúgy tényleg az a gondolatom, hogy ezzel a bottal fog minket megvédeni? Igen. Jaj. Én is keresek egy botot. Láttunk egy sárkányt. És a fiú úgy kezdte, hogy először is gratulálok. Mert nem mindenki lát sárkányt, aki ide jön. Most én különben egy kicsit azt gondoltam, hogy a hajón a fiú, amikor ezt mondta, akkor így
akkor ez kicsit itt hype-olni akarják. Hogy ha látsz, akkor igen, jó vagy. És De akkor lehet, hogy az emberek azzal az elvárással jönnek ide, hogy mindjárt látnak egy, nem tudom, 60 darabot, aztán így csalódás, ha egyet se, és akkor előre fölvezetik, hogy nagyon ritkán látni, mert hogy ugye elszórva élnek a szigeten, és ők vadon élnek, és jönnek-mennek, hogy akarnak. sziasztok! Jó ágyat! Látunk sárkányokat? Persze. Hány darabot? 4-et! Jó madár. Jó étvágyat! Hát mi 4-et láttunk, de csak 2.
Mit? Aha. Are you okay? Thank you, bye. Thank you, my friend. You're welcome.
Pagi. Az a szobánk. Itt pedig kijövünk. Arra van a bejárat. Ott. És erre meg a medence. Még egy macsek. És a... Noni meg itt van a helyiekkel. Na, meddig számoltatok el? Én találtam, hogy lecsúszik a mag. Igen? Na, szevasztok! Sziasztok! Eljött az utolsó előtti napunk, és úgy gondoltuk, hogy megnézzük, hogy itt a szigeten találunk-e valamit, ami a mi kényünknek kedvünkre tesz, és nekünk megfelelő, és eljöttünk az első reklámozott, kiemelt, ismertebb beachre. Hát nagyon helyi, szemetes, nem fogunk itt maradni, Nagyon lokál, nagyon. de már néztünk másikat, úgyhogy itt a Noe megcsinálja az építményét. Még egy picit ma. Fényképek, meg videó, hogy arra hátra a sarok felé van egy hajótemető. Máshogy nem tudjuk hívni, mert több hajóroncs is van. Kettőt felújítanak éppen. Igazából hajótemetőnek nevezik el. Azt akarom még mondani, hogy az, hogy helyi, az nem azt akarjuk ezzel mondani, hogy rossz. Mert kifejezetten jó, hogy tiszta lokál. Mert legalább látunk akkor a szigetből egy kis valóságot, nem a nyugati ember arcára formált. Igen, ott olyan világot, szép a víz. hanem látjuk, hogy ők hogy vannak, és milyen, ami akkor a saját. Hazafele, ha megyünk, vagy visszafele, és ha arra mennénk, akkor az épület bodegákat majd lefotózunk, remélem, hogy le tudjuk. Látunk, szerintem ez az nyaralásban, amikor ezt meg is jelentünk, honnan lehetőség. Hely. Így van. Most az, hogy eljössz ide és elmész egy rossz példát mondok, de a szemléletekre jó, és elmész egy pizzériába kajálni. Az ember azért nem érdemes idáig eljönni, hogy elmegy egy pizzériába. De mi most készülünk egy pizzériába menni. Értem. Mi azért megyünk oda, mert mi itt lakunk. De most, ha valaki És már szétettük magunkat a helyi kajával? valaki eljön nyaralni, azért nem kell ide eljönni, hogy egy csodálatos szállodában lakjon, ami van Capri-szigetén is, meg van Szicíliában is, és ott is lakik. Tehát azért nem érdemes 16 órát lakni. Hát de mi se eszünk minden nap a piacon. Minden nap nem, de azért más, amikor már 3 hónapja eszed a nasi gorenget, meg más az, amikor itt vagy 2 év. Hát de most nem találhatod ki más helyet, hogy mit tegyem, neki azt teszik, amit Értem, akar. ez az én felfogásom. Jó pizzát kapsz a Hanizsán a reggelben. Ó, basszus! Áj, nem baj, megint itt bebonul. Nézd már vissza is csinálni.
Ój! De szép volt! Ó! Mana Koko? Anak kesini. Lele Koko ketinggalan. Jerot. Senyum Jerot. Senyum. Jangan kasih miracle Jerot. Background. Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy Day to you! Senyum Jerot. Happy birthday to you! Happy birthday! Senyum Jerot. Happy birthday! Day to you! Gyerekek. Gondoltam, harapunk valamit. Kérek én is egy hurkát, meg egy kolbászt. De hát... rizs biztos, hogy van. Hát hagyjuk. Az kemény. Kókuszdiót merek kérni. Mert az egész bele van dobva a sarokba, szívószál meg zacskós. És milyen sok van belőlük, látod? Tudna, miből élnek meg. 100 bolt van senkire. Szia kisfiú! Ja nem, zacskós leves is van. Meg kávé. Meg Popeyes. Na jó, azt hiszem, ez elég is. Noel talált egy tutajt magának a parton. Ez pedig
a reggelie. Mindjárt meg is adok. Lesz. No problem. It's no problem. Would you like egg? I'm waiting for my wife. Thank you very much. Okay? Thank you. Ezt a szemtelennek vár. Szóval ez a reggeli. Igen. Te minden reggel ugyanezt tetted, nem? Természetesen palacsintát, eperlekvárral. Van mellett ez a baromi forró tea, minden reggeli szobáról a 2. Minden reggeli szobáról a 2. Tejciki. Tejcikét is. Szóval Jó étvágyat. várjak. Vacsoráztunk, reggeliztünk, ebédeltünk. Na, én is iszom egy kis vizet. Meg egy kávét. Puszi. Majd a titkokon meg tudjátok nézni a Jó. Szia. Ez itt a kóstolós videónk első része. És ezt a szép tát fogunk előtte megkóstolni. amit ebbe a szép szálláson kiosztani. Amit az előbb, ez jó kis szállás, ugyanis Labuan-Bajóban vagyunk. A szállodánkban, annak van a neve, hogy World. Az a neve, hogy World. Igen, az a neve, hogy World. És ebbe adják a legfinomabb teát és a legfinomabb kávét is, ami a kamerázós előtt található. Ez is nagyon finom, a helyi különlegessége, hogy ez szivatmacskából készül. És a másik helyi különbség, és ez szivatmacskából készül, plusz van még rendes kávé is, ami nem szivatmacskából készül. Ez valószínűleg egy szivatmacska. Nem biztos, de ilyen kinézetű. És képzeljétek el, hogy fejlődik ki ez, hogy fejlődik a szivatmacska kávé. Úgy, hogy megeszi a szivatmacska kakitól, és akkor kell kikakíja. Vagyunk nem olyan szép latvány. De is ezt megörülik, megdarálják, és ebből lesz a finom szivatmacska kávé. Ez itt előttem álló tea, most erről fogok beszélni. Ez a tea, nagyon híres Baliból. Ez van rajta citrom, tea, minden. Citrom, tea, minden van. Citromfruit tea, mit tudom, még ilyen tea. De most én egy különleges teát fogok megkóstolni, hogy nézzük, hogy milyen. Úristen, de jó. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel a YouTube-ra, a Noah csatornára. Sziasztok! Sziasztok! Itt vagyunk az étteremben az utolsó abédünknél. Indulunk haza már ide Balira, úgymond a látlátásokban Balira. Most még rendeltek egy bozsakját, ami egészen pontosan
gyere fog bejönni déltől. És akkor most itt eszünk ebbe, aztán megyünk ki a reptérre, remélhetőleg egy órát várkozunk ahhoz, hogy felszálljunk egy repülőre. Miért 2? Mert annyival korábban kell killenni a reptéren, de másfél óra után már beszállás van. Nem azt. Mert így van meghatározva a szabályban. Ez a szabályzat. Így van, de És? Indonéziában megyünk, de Így van. reméljünk, hogy nem zuhanjunk le. Ezt mind a hárman, igen. Nagyon reméljük. Ja, most ugye itt vagyunk, és ebédelünk. Igen. Köszönjük a kommentet. Sziasztok. Pá. Ja, kis aranyos az arany. Kenakan sabuk pengaman. De jó, hogy most kezdett el esni az eső. Jika harus mendarat di air, pelampung terletak di samping atau di bawah tempat dermaga. Szia, Labuan Bácsó! Ambil pelampung, Kulóvatot látjuk. A Bukit félsziget nyugati részén. És hamarosan földet érünk. Itt van ugye a Bingin Beach is, amit most lebontanak. Bingin. A Bingin Beach, igen. Miért? Hát már sokszor megbeszéltük, hogy ott legálisan építkeztek, és ezért lebontogatnak ott mindent. Meg itt van a Dreamland Beach is, amit te nagyon szeretsz. Dreamland Beach. Ott nagyon nagy. Szerintem ez a Dreamland Beach itt. Mindjárt látod a... Mert innen eljöttünk eddig simán. Ui, ugye a földet érünk, jönnek ugye a nagy hullámok. Ez itt elég zötyögős. Itt a levegőbe zityi is, most jönnek a nagy hullámtörők. Jaj, és olyan, mintha a tengerbe szállnánk le, de nem. Itt álltunk még hatalmas. Noel, még ne tapsolj, mert most érkezünk. Azt kerültek mindenség. Kicsit gyorsak vagyunk minden. Alatt nem tudom, hogy gyerekek tartanak. Azt a mindenit. Ez egy kicsit gyors volt. Na most mutasd a izédet, az állatodat. Forró sárkány. Labuan Bácsó. Neked mondom, hogy Labuan Bácsó. Ne féljetek tőle, hogy csak egy plusz nézzétek, ártatlan. Nem tudom, hallod, nem tudom, a te futa a telefonot. Sziasztok. Vagy én vagyok a béna. És most szállunk le, éppen Tomi Jerry. Leszálltunk, nem volt kenőmentes. Kicsit rázós volt ez is. Én nem tudom, eddig lehet, hogy ilyen luxus leszállások voltak. Nem, tudod mire gondolok? A cibáláshoz nem vagyunk hozzászokva. Tudod mire gondolok? Arra gondolok, hogy a kisebb gép az könnyebb és pattogósabb az aszfalton. A nagyobb gép meg jóval nehezebb és... Megkérdezzük a Weissbrandot. Ő kicsit jobban kézzel van ezekkel a... Ó, itt még nem szálltunk le, mert ez a beltéri reptér, már hogy a reptér ugyanaz, csak nem a nemzetközi kapuknál szálltunk le, hanem a beltéri kapuknál. Az, hogy bárhova eljuthatsz, az őrület. Lehetetlen. És mondom, azt néztem most
az ablakból, hogy micsoda végtelen az óceán, a víz. Ott vannak? Fekete lett? Apa! De jó. Szóval... Ez... Itt a fordulót! Sok villangó. Sziasztok! Hát itt vagyunk most, megérkeztünk ide. Pontosan Marhamilla 3-ba. Leszálltunk a reptéren éjségesbe. Labuan Bazsóból is épségesen hazaértünk Labuan Bazsóból, és nagyon-nagyon jó volt. Most itt ülünk a Bozsaken. Most valamilyen Bozseb Martint, vagy közösítőt kerestünk, és meg is találtuk nagy nehezen. De azért jól vagyunk, most jön a Majka villa. Csak egy ilyen kis beszámoló volt. Sziasztok! Sziasztok! Na, megérkeztünk, kitett minket az autó a Sziasztok! Majka villánál, Elkészítettük este egyet, 4-7-kor. Most előszedjük a fagyasztóból a bolonyait. és előszedjük az öblött patkányokat. Hát most tettünk ki patkánymérget, mert már nem bírtuk tovább ezt a rengeteg patkányt, és most várjuk. Most izgulunk. Hát ha be tudok menni még ma. Nem tudok kamerát fordítani.